1944-ben már negyedévesek voltunk, a hetedik fél évet jártuk, amikor úgy híd lett, hogy bennünket, műszaki leendő értelmiségieket a háború utánra át akarnak menteni, a katonaság alól fel akarnak szabadítani bennünket. A nyilas kormány azt képzelte, hogy Budapest tönkre fog menni az ostrom alatt, és szükség lesz egy csomó mérnök ember, akik majd az országot újjáépítik. Ezért kineveztek egy kormánybiztost, hogy a műhelyten kitelepítését szervezze meg. Akkor úgy döntöttek, hogy az utolsó két évfolyam katonai behívóval kikerül Németországba, ott befejezett tanulmányait, és részt vessen majd háború után az újjáépítésben. Katonáskodás nem lesz, annak ellenére, hogy SAS behívóval, S-A-S, tehát sürgős azonnal sietni, ugye ennek az a jele, SAS behívóval leszünk behívva. Hát ezt akkor nagy felzúdulással hallottuk. Persze akkor már Pest környékén dörögtek az ágyuk, tehát éreztük, hogy itten nagy tanulási lehetőség már Budapesten nem lesz, és tekintve, hogy SAS behívót kaptunk, hát kénytelenek voltunk jelentkezni az egyetemen néhány nappal később, amikor is a katonai esküt le kellett tenni. December 2-án volt a polgári esküvünk, és december 6-ára kiderült, hogy ki lehet vinni a feleséget. És akkor, hogy a feleségem már mondta, elhatároztuk, hogy akárhova megyünk, akkor együtt megyünk, ha a pokolba visznek akkor is. Hát ez majdnem sikerült, mert az égés és a pokol az olyan mértékű volt, ami az foghatót nem igen látott Európa. Már reggel 8 órára ki kellett mennünk a pályaudvarra. Ezt úgy csináltuk, hogy többen kis húzós kocsin húztuk ki a csomagunkat a keleti pályaudvarra. Emlékszem, hogy közben dörögtek az ágyuk, az emberek igyekeztek még munkába menni. Valahogyan fura érzés volt, egy olyan csúnya hangulat volt az a szürke, hábos, ágyudörgős Budapest. A német kormány meghívására magyar egyetemi hallgatókból alakult zászlóaljak indultak el a birodalomba, hogy ott folytassák tanulmányaikat. Drezdában nem tapasztaltunk a polgári lakosság részéről semmilyen reakciót, sem pozitív, sem negatív jellegűt. Tele volt a város már akkor menekültekkel, hozzá voltak szokva, hogy rengeteg az idegen, és gyakorlatilag úgy vették, hogy nyilván mi is valamilyen menekült félék vagyunk. Wir waren hier vor 60 Jahren. Ja.
Als Studenten aus Ungarn, der Polytechnikum, Poly-Universität. Und hier wohnten irgendwo, in dem Sportheim in Freital. Und den Zekrischer Wolf, Gaststätte, das wurde eingerichtet mit Bad, mit Betten. Und an der Zekrischer Felsenkeller auch. Ja, das war der und, Einzelne. Und diese Orte möchten wir aufstellen. No. Können Sie uns etwas informieren, wo wir können wir das finden? Ich kann Ihnen sagen, wo Sie den sächsischen Wolf finden, wo Sie den Felsenkeller finden. Natürlich, das kann ich ganz genau, das ist überhaupt kein Problem. Das ist dann hier hinten auf der Turnerstraße bestimmt gewesen. Dort waren Flüchtlinge. Ist schon nicht mehr da. An einem Hügel. Ein Hügel, das ist die Saubergturnhalle. Wir sind jetzt zurzeit hier an dieser Ecke, Sockelstraße. Und da ist jetzt eine Turnhalle hier in der Turnerstraße, die steht noch. Und eine Turnhalle ist an soll an hier. Einem Hügel sein? Oder auf dem Hügel, ja. Hügel. Die sehen Sie von hier. Das ist dort oben, diese Turnhalle. Hát bizony, akkoriban volt a karácsony, itt töltöttük a szilvesztert is. Még csináltunk is kis műsort magunknak, emlékszel? Hát természetesen. Hát már a karácsony előzetesen itt voltunk elkeskenyedve, hogy eljöttünk hazulról. Akkor még volt a karácsony hangulat, én itt sétálgattam föl alá a Havas úton, emlékszem, ez az út volt. Csináltunk nektek szaloncukrot, már szénből, egyéb papírból, felállítunk egy karácsonyfát, én szerveztem egy énekkar, itt volt egy színpad is bent. A színpadon előadtunk karácsonyi dalokat is, népdalokat is, és aztán eljött a január, akkor éjfél, következő karácsonyi évfélén lementünk az itteni katolikus templomba, itt a kicsi templom. Abban a templomban nagyon nagy áhítat fogott el bennünket, mert csupa idős és fiatal asszony volt abban a templomban. Szemben láthatólag mind a kedves férfiaikat, ha gondoltak, és énekelték a Stille Nachtot. Ennél szebb Stille Nachtot még nem hallottam. Nagyon kellemesen éreztük magunkat, itt szép havas táj volt, csend volt, nyugalom volt, ennivalót megkaptuk, ágyunk volt, úgyhogy jól éltünk. Na tessék, ó, nagyszerű, prima! Guten Tag! Guten Tag! Wir bedanken uns dafür! Na, menjünk be, jó van! Hát ez az itt van. Igen. Ott laktunk fönn. A többiek meg itt lent voltak. Ebben a teremben laktam arra felé. Több mint 100-an laktunk itt. Hogyne vagy 100? Több mint 100. Hát akkor azért nem volt ilyen szép, mint ahogy most. De különben, hát igen, hát itt laktunk. Be voltunk azt a konyhára, kellett menni krumplit pucolni, meg mosogatni, meg húst, ottan trancsíroztunk, azt tudom, hogy olyan füst és köd volt a konyhán, hogy végig megbeszéltük a kollégámhoz, hogy 4-5 szelet húst zsebre vágunk, azt a 4-5 szelet húst zsebre vágtunk, hát itt fönn az erkélyemen mi ott laktunk, ott sütöttük. Megkaptuk a saját kiutalásunkat, a dr. Fritz Kaiser volt miniszter részére a Müller-Berzett Strassen. Hát ez egy palota volt.
az emeleten voltak a hálószobák, és hát az alaksorban volt a házmester lakás, ami két szobából állt, nekünk ugyancsak az egyik szobát és a konyha használatot adták hivatalos papíron, hogy megkaphatjuk és azba beszállásolhatjuk magunkat. A fönti lakásban ott csipkefüggönytől kezdve békebeli volt minden, annyira, hogy azon csodálkoztunk, hogy itt Budapesten már réges-régen nem volt olyan, mondjuk tűzre érzékeny függöny és olyan dolgok, amiket hát ott láttunk először, hogy bizony egészen csodálkoztunk rajta, hogy mennyire biztosak abban, hogy őket nem fogják bántani. 8-10 feleség volt, akikkel így tartottuk a kapcsolatot, sőt azóta is még. Viszont őket elhelyezték Varodába, és engem pedig beraktak a Mimóza gyárba, ott kellett volna dolgoznom. De szerencsémre olyan büdös volt, és az az acetonszag annyira fölkavart, hogy az ájulás környékezett, akkor bekerültem egy orvoshoz, hogy hát nézze meg, hát valami komoly baj van itt. Én egy kicsit el is túloztam, azt is megmondom, hogy én olyan rosszul vagyok, hogy én itt nem tudok dolgozni, és akkor a doktor bácsi kiírt, és azt mondta, jó, hát mehet haza. Az első tanórára, amire úgy emlékszem, január közepe táján került sor, csoportosan mentünk be ilyen katonai sorrendbe. Általában délelőttönként voltak ilyen katonai kiképzésszerűek, és utána mindenki úgy, ahogy tudott, bement az egyetemre. Maguk az előadások általában délután zajlottak. Azzal a nehézséggel, hogy nem nagyon volt professzorunk. Ezzel a hatalmas tagsággal nagyon kevés tanerő jött ki, professzor egy se néhány tanársegéd. Az előadásokra örömmel jöttem, mert hát végeredményben megúsztuk a katonaságot azzal, hogy minket ide kihoztak. Eléggé kihaltolt az egyetem, miután itt ifjúság, német nem igen tudott tanulni, csak azok, akik a háborúból visszatértek és sérültek voltak. Én magam is láttam az egyik udvaron, amikor átmentem, jött velem szembe egy fiatalember katonaruhába, bankóval, fél lábbal, egyik szemmel átkötve, vak volt, úgyhogy nagyon megrendítő volt. A szigorú gépészmérnökök nem vették komolyan a vizsgákat, mert a professzorok távolmaradása miatt úgy vélték, hogy ezt soha nem fogja senki elfogadni. Ezért nem nagyon akartunk vizsgázni, de aztán kaptunk egy parancsot, hogy aki nem tesz el havonta legalább egy vizsgát, katonai büntetést kap. Ez az a terem, amiben voltunk. Én itt ültem. Emlékszem rá, itt ültem ezen a helyen, és ott volt az előadás. Ez az a terem. Hát itt minden ugyanaz maradt. Ugyanaz maradt, még a parketta is ugyanaz, ahogy látom, a katedra, a szék, ugyanúgy megvan, a padok ugyanúgy meg vannak karcolva. Hát egyből az ablakot cseríték ki, így azt kivitte a vihar. Dresda az egyik legszebb, legértékesebb német barokkváros volt, mondhatni teljesen épségben. Akkor, amikor a nagy német városokat már majdnem szétbombázták, Dresda még mindig épp volt. Erre azt a mesét találták ki ott a városban, hogy Dresdát azért nem bombázzák,
mert ez lesz a háború utáni Németország fővárosa. Közismert, hogy Dresda teljesen barokk, rokokó jellegű, gyönyörű épületekkel volt tele zsúfolva, és nagyon élveztük, hogy a háború kellős közepén egy ilyen csodálatos városba jutottunk el. Ez odáig is jutott például, hogy működött az operaház, és volt egyszer egy Wagner koncert, és simán megkaptuk az engedélyt, azt végig is hallgattuk. Gyönyörű koncert volt. Azt tudom, hogy a villamoson, mikor mentünk, hát minket irigykedve néztek az ottani idős emberek, mert hogy az ő fiaik azok kivoltak a fronton. Ugye, és ide jöttek ezek a magyar diákok, 22 évesek, erősek, egészségesek, vidámak, és itt tanulnak. Hát ez nekik nem éppen tetszett, úgyhogy voltak is megjegyzések a városban. Állítólag volt egy étterem, és lehet, hogy több helyen is, ahol kiírták azt, hogy zsidónak, kutyának, meg magyar egyetemistának bemenni tilos. A bombázás megelőző nap maga, az egy fantasztikus Faschingsfest volt, a tavaszi ébredésnek az első napja, amikor a gyerekek kimentek az utcára, és szerpentineket, papír konfettiket, szerpentineket húztak a villamosok elé, és annak örültek, amikor a villamos eltépte a kezükből a kifeszített papír kígyókat, és egész bajusza volt a villamosnak, amikor elment. Elkövetkezett február 13-a, és annak éjjele. Hát addig is megszoktuk már a szokásos előrejelzéseket, mint a rádióban mindig hallatszott, hogy krokodil grósz és egyéb rejtjeles jelzései annak, hogy mekkora repülő támadás érkezik, merről és hova várható. 10 óra előtt jött a férjem haza az egyetemről, hozta a bicikliket, és hát nekiállunk vacsorázni, de már akkor föntről leszóltak, hogy vigyázat, mert bombázó kötelékeket jelezett a rádió. Menjünk le az óvóhelyre. Ide zsúfolódtunk be, az öregek, azok gyermekei, tehát 4 felnőtt a kiskutyával, és mi ketten a feleségemmel, tehát 6 ember és egy kutya, és ott voltunk bent az úgynevezett óvóhelyen, amikor hát különböző robbanásokat hallottunk, és azt vettük észre, hogy egyszer csak az egyik ajtó, de tokostól kiszakadt, és eltűnt, aztán a másik, mint ahogy később kiderült, összesen 244 angol Lancaster bombázó volt, ez volt az első csoport. 40 perc alatt ez a 244 gép ledobta a gyújtóbombáit, és hát néhány romboló bombát is. Egymás után csapódtak ki az ajtók. Hát menjünk akkor ki a kertbe, de akkor már Jenő meg a kultuszminiszter fölmentek, és próbálták ezek bizonyos tűz csapókkal oltani, de hát az nonsens, az lehetetlen volt. Én meg megsebesültem, 3 ujjamat elvágtam, és erre azt mondták, hát most én ne jöjjek oda menteni, hanem álljak ki a kertbe, és ahogy röpülnek ki az ablakok, vagy pattannak széjjel, vagy omlik valami, incsek nekik, hogy ők is hát le tudjanak jönni az emeletről. De ők már tűzből jöttek le. A bombázást az Industrie Geländei baraktáborban, ott éltem át, ott volt egy ipartelep, ragyogó helyen, mert egyik oldaláról egy pályaudvar volt, másik oldaláról egy ágyúgyár, harmadik oldaláról laktanya, úgyhogy célpont szempontjából mi, megmondom őszintén, féltünk is. Magában a baraktáborban volt azt hiszem 2 vagy 3 földhányásos óvóhely, ami azt jelentette, hogy ilyen ovális keresztmetszetű betoncső volt az, kicsit a föld alatt volt, nem sokkal, és rajta egy földhányás. Ebben egymásra szemben volt 2 hosszanti pad, ezen ültünk szorosan egymás mellett, térdeink összeért, és egy-egy szellőző nyíláson át lehetett a külvilágot hallani.
és hallottuk azt a borzasztó nagy robajt, amivel az a több száz repülőgép jött, és ahogy dobálta le a bombákat, és ahogy kezdtük látni, mikor kijöttünk, hogy hát hogy kezd az egész város égni, hát akkor döbbentünk csak rá, hogy tulajdonképpen mi is történt, és megmondom őszintén, féltem én magam is. Nem féltem akkor. Nem féltem, egymás mellett voltunk, jön, ami jön. Nem féltem egyáltalán. Hazagondoltam, hogy vajon itthon mi van a szüleimmel és a szüleinkkel. Mert tudtam azt, hogy a bátyám a fronton, kint Oroszországban, a szüleim itthon nyomorúságban. Szóval ez volt bennem csak, hogy most hogy lesz, hogyha velünk valami történik, mi lesz itthon velük? Nekünk haza kell jönni. Olyan őrületes szélvihar volt, hát el lehet képzelni, amikor egy egész város ég, akkor az oxigént a környező részekből szívja be a tűz, nem lehetett megállni, mi kénytelenek voltunk letérdelni a nedves fűbe, és ott próbáltuk meg túlélni az egészet. Hát ott aztán, amikor fölnéztünk, akkor láttuk, mint egy moziba, Drezda égését, amikor a nagyházaknak a tetejéről egyik tetőt a másikra átdobta a szél, és nagy spirálba fölvitte egy kétemeletes háznak a félig letört tetőszerkezetét, és a négy emeletes háznak a tetejére ráejtette, mert az a ház még nem égett akkor, meggyújtván azt is, kiégett az is. Amikor láttuk, hogy a barátaink, a kollégáinknak a tábora felől lángok mutatkoznak, kissé megijedtünk, mert azt hittük, hogy az ő baraktáboruk gyulladt ki, miután nálunk a kaszárnyában semmi nem történt, azonnal vettük az irányt, futólépésben rohantunk le, hát egy jó másfél kilométernyi távolság volt, és nagy örömünkre szolgált, hogy a barátainknál semmi nem történt, csak a mellettük levő élelmiszerraktár égett, és abban már beálltak ők segíteni, menteni, ami menthető. Hát gondoltuk, ha már ott vagyunk, mi is segítünk, és bizony a tető égett, közben mi hordtuk ki a lisztet, cukrot, csokoládét, és közben a fegyveres őrök vigyáztak, hogy nehogy zsebre tegyünk valamit. Ekkor történt, hogy a parancsnokunk odajött ellenőrizni, hogy mi történik, és akkor kegyetlenül leszitte ezt a két őrt, hogy nem szégyelitek magatokat, a magyarok mentik a német vagyont, ti meg itt álltok a fegyverrel a kézben, tessék azonnal beállni a sorba, és ti is mentsétek, amit menteni lehet. Úgyhogy ez nagyon jól esett nekünk. Ilyen ászokpincékben voltak elhelyezve annak idején az óvóhelyek, és ide menekültek a bombatámadás alatt az egyetemisták is, ilyen óriási, és ez teljesen bombabiztos, hát olyan őrült mennyiségű szikla volt fölötte, és egy ember kinmaradt, a másik meg segített neki lejönni, és akkor történt meg az, hogy a visszaeső kövek átvágták a nyakát ennek a fiatal vegyésznek, az meghalt, a másiknak pedig egy repesz, egy bomba repesz a lábát elvitte. Az egyik lábát le kellett amputálni. Hát szóval ez volt az egyetlen halottja a drezdai bombázásnak a hallgatóság részéről, és egyetlen súlyos sebesültje. Rákövetkező napokban volt a találkozó, ahol a amerikai, angol, meg orosz vezetők találkoztak, Roosevelt, Churchill, meg Stalin, és erre az alkalomra mondják,
Churchill akarta mutatni az oroszok előtt, hogy ők is tudnak bombázni, hanem ők is harcolnak és pusztítják a német városokat. Ugyanis akkor már elég közel voltak az oroszok Dresdához. A keletnémeteknek az Inferno Dresden című könyvében 31 vagy 33 ezer halottról beszélnek, mert annyinak találták meg a papírjait, meg egyebeket, de ugyanakkor hát az Altmarkon égették a hullákat anélkül, hogy valaki megnézte volna, hogy azok kik voltak előtte, és az egész város tele volt menekültekkel. Nem csak a Magyar Műegyetem volt ott, hanem lengyelektől kezdve külföldiek, akik gyakorlatilag sokszor az utcán töltötték az éjszakát, és ott, ha belekerültek a bombázásnak a körzetébe, ott pusztultak el. Én nekem az érzésem az, hogy a 130-150 ezer halott körülbelül a valóság lehet. Húshagyó kedden volt az első támadás, amikor a mi házunk leégett, ez 13-án volt. A tulajdonképpeni nagy tűz az 14-én hajnalban a második támadás alkalmával Hamvazó szerdán történt. Hamvazó szerda alkalmával gyakorlatilag elhamvasztották egész Dresdát. Egy csodát, teljes agra, mint hogy elbombázták. Ez a világ legnagyobb evangélikus temploma. Igen. És valamikor ennek a kupolája, ez jó 8 nappal vagy 7 nappal a bombázás után dőlt össze, mert a belső fa szerkezet és belül csupa-csupa fa volt, az meggyulladt, és a hihetetlen nagy tűznek a hatására beomlott az egész kupola, és hát minden elpusztult. Különben pedig a dresdai bombázást és a dresdai utáni állapotot talán a legjobban tudta ábrázolni az a rom halmaz, ami ott volt, és az a kiálló rész. Hát az, én lehet, hogy meg is hagytam volna, mert az örökre tudja mutatni azt, hogy itt mi történt, hogy ez a város elpusztult. Összedőlt, elégett, és ott az a kiálló oszlop fal, hát az szinte mint egy, hogy mondjam, egy színpadi díszlet úgy nézett itten ki. Le a kalappal előttük, ezt megcsinálták. Tulajdonképpen az Altmark volt. Az Altmark is hatalmas, ugye régi piactér, ahova összehordták a hullákat. Magyar katonák vitték és rakták föl piramisokba a halottakat, és az egészet leöntötték valamiféle kerozénnal vagy egyéb éghető anyaggal, és lángszórókkal begyújtották ezeket az emberpiramisokat, ahol több ezer embert égettek el, és a magyar katonák pedig a szerencsétlenek, hát persze a fegyver nélkül, hordták, és gyakorlatilag hánytak mind, mert
képtelenek voltak ezt a szörnyű hullabúzt, mert mi is körülbelül egy hét nappal a bombázás után jutottunk el idáig, hiszen olyan forróság volt, hogy egyszerre nem lehetett megközelíteni ezt a helyet. Ezen a környéken, ahol mi jártunk, egy nagy romhalmaz volt, annyira, hogy alig tudtunk közlekedni. És viszonylag már holttesteket eltakarítottak, néhány helyen láttunk kezeket, lábokat, karokat, lábokat, az előfordult, de főleg romokat láttunk. A legérdekesebb az volt, hogy 5-6 emeletes házak, falai megmaradtak, de semmi nem volt a belsejében. És ezek az 5 emelet magas házak előtt az utca az teljesen szabad volt, összesen, mit tudom én, egy 5-6 cm vastag hamu réteg fette. És a hamu rétegbe feküdtek egész kis, ilyen gyerekméretű holttestek. Teljesen, hát fölismerhetetlenségig. El voltak ugye torzulva, hát a ruházat, haj, ilyesmi, semmi nem volt rajtuk. Sokszor mondták, hogy hát nem szabad ezt említeni, de tényleg úgy néztek ki, mint az újévi malacokat, amikor megsütik, és úgy egész összesülve, barnára pirulva, ott feküdtek a kis finom homokré, vagy illetve hamuréteg alatt, és bizony ezernyi, ezer ember feküdt ott úgy, hogy egy sorba jöttek kifelé, és még az utolsónak a keze az rá volt égve a óvóhely ablakára, és a többiek azok pedig hát a megfulladtak az alagút, a láng alagút alatt, amit a magas 5 emeletes házaknak a tüze okozott. Úgyhogy ők a láng alagútba próbáltak kijönni, de amikor elfogyott az oxigén, elfogyott a légzési lehetőségük, összeestek és összesültek egész picire, amit csak akkor vettünk észre, hogy ezek nem gyerekek, amikor hát kiderült, hogy az egyik kis holttestnek hát kifejlett erős mellei voltak, amik hát ahhoz képest, hogy az egész nem volt egy méter hosszú, hát arra mutatott, hogy felnőtt nő volt valamikor. Gyakorlatilag az élet megállt Dresdában. Nem volt villany, időnként nem volt már víz se, sürgősen dönteni kellett, és akkor a parancsnokság olyan utasítást kapott, hogy rakjanak fel bennünket vonatokra, és vigyenek el. Volt egy kiképző tábor Bayreuth mellett, Grafenbörben, és oda be kell vetni a magyar diákokat, képezni ki őket, és vigyék ki a frontra. Nagyon kellemetlen 3 nap volt, amíg ott vártunk, de a végén megjött a 6 parancs, hogy a katonai vezetés megkapta az engedélyt a németektől, hogy bennünket átminősítsenek polgári menekülteknek, és Bajor falvakba telepítsenek le addig, amíg vége lesz a háborúnak. Február végén kerültünk ide, és év végén kerültünk innét el. Ez tulajdonképpen egy söröző helyiség volt, körülbelül voltunk itten vagy 40-en. Volt itt közöttünk mindenféle gyerek, vidám, szomorú, esténként nagy szócsatákat játszottunk, szóval csináltuk magunknak a hangulatot. Kaptunk akkori élelmiszerjegyeket, és azokat lehetett beváltani,
Azok azonban nem sok eredményt hoztak, kevés volt a kalória, amit így hozzájutottunk. Ezért gyakran elmentünk a környékre, ahogy mondtuk, akkor hamsterolni, beszerezni valamit. Azt jelentette, hogy bebecsöngettünk egy házba, kijött rendszerint egy idős néni. Azt mondtuk, hogy kunták, szeretnénk valamit vásárolni. Volt márkánk, de annak nem volt itt értéke. Akkor rendszerint kijött a néni, és adott egy tojást, egy buktát, szóval valamit. Kicsit resteltük a dolgot, mert úgy nézett ki, mintha koldulnánk. Tehát éhesek voltunk. Beim Eingang auf der rechten Seite, ja, die Farbe drauf. Dieser Kollege, die Flasche in Niederfibach, Hochhatter. Ja, Niederbach. Doch, doch, die Bäckerei. Ja. Da hängen sie, da drin war es. Und wir sind, ja. Ich habe gesucht, aber heute ganz anders gebaut. Ja, ganz anders gebaut. Das ist das alte Haus. A magyar gyerekeknek azért örültek, mert nagyon sok mindent megcsináltak a falunak. Bár volt, ahol a falunak a világítását elintézték, mert a harcok során a drótok, a villandrótok, ugye, oszlopok kidőltek, stb. Átfeszítették az izáron a vezetéket, a falunak áramot adtak. Mi jelentettük a faluban tulajdonképpen a férfiakat, meg a fiatal munkaerőt. Én jártam a Pékhez, néhány kollégámmal együtt fölfűrészeltük azokat a hasábfákat, amiket az erdőben vágtak ki és idehoztak. Die Ungarn haben bei uns Holz gehackt. A magyarok hozzánk jártak fát vágni. A szüleinknek volt egy péksége. Sokan voltunk testvérek, 13-an. Munka mindig akadt nálunk. A magyarok ott vártak, figyeltek, és ha jött a fáskocsi, akkor oda jöttek fát vágni. Utána palacsintát kaptak. Én speciál összeálltam az egyik kedves évfolyamtársammal, és felhasználva a rádiómat, tudásomat, neki láttam rádiókészülékeket javítani, aminek olyan gyorsan híre ment, hogy már egyszerre még 6 kilométer elő faluba is elhívtak bennünket. Tehát elég jól működött ez az üzlet, és nekem ezáltal megvolt a többlet koszt mindig a barátommal együtt. Ja, eine Frage. Ist das Ihr Name? Moment mal. Ich brauche eine Brille dazu. Ja, das bin ich, ja. Kein Künstler. Fiúk fiatalok voltak, az itt lévő lányok fiatalok voltak, fiú kevés volt, lány több volt, tehát itten munka közben, hogy így mondjam, az egyes családokban örömmel vették a magyar fiúknak a megjelenését, és hát mi tagadását, mindenütt azért voltak kacérkodások mind a két oldalról, és hát ezeket a lágerban mindig, hát mindenki mindenről tudott természetesen. A magyarok között néhány nagyon csinos nő is volt. Az apámnak nagyon tetszettek ezek a fiatal magyar nők. De az anyám ezt észrevette és tiltakozott. A családban ezért nem a legjobb volt a hangulat. De igazából nem történt semmi. Életem egyik legszebb emléke fűződik Marco Kófenhez, mert egy rádiójavítás során megismerkedtem a község tanítónőjével, aki egy nagyon aranyos, kedves teremtés volt, és nagyon hamar összebarátkoztunk, és meg kell mondanom, az alatt a két év alatt
egy nagyon szép kapcsolat alakult ki, amit soha nem fogok elfelejteni. Eredetileg még komolyabb terveim is voltak vele, de sajnos a politika közbeszólt. Én hazajöttem, és lezárult a vasfüggöny, nem tudtam visszamenni többet, 10 évig legalább nem lehetett közlekedni. Így megszakadt ez a szép kapcsolat. De andere auch zwei Studenten bei meinem Vater. Két diák segített az apámnak. Az egyik magas, szőke volt, jól zongorázott, ami akkoriban kislányként nekem nagyon tetszett. A másik ezt a botot faragta az apámnak. Nekünk nagyon tetszett, ezért meg is őriztük ezt a botot. Díszes motívumok vannak ráfaragva, meg egy latin mondat. Dum spiro spero. Ez azt jelenti, még élek, remélek. Biztos ez volt a diákok jelmondata, mert abban reménykedtek, hogy egyszer majd hazajuthatnak. A magyarokkal kapcsolatban nekem csak jó emlékeim vannak. ...1945. Április végén láttuk, hogy itt szembe, ezen az oldalán az Izárnak jönnek a Sörmen páncélosok. És azelőtt felrobbantották a németek, a maradék németek ezt a hidat. Úgyhogy reggelre nem volt híd, de azért az amerikaiak bejöttek. Kinéztünk az óvóhelyünkről ott mellettünk, azt láttuk, hogy a Fibach mentén egymás után sorba mennek az amerikai katonák, nekünk szokatlanul talpikba szaltan, könnyű fegyverzetben, és csak megcsodáltuk őket. Az amerikai követel előtt voltak német katonák a faluban, akadt egy-kettő, aki a folyó mellett lévő domboldalból hol innét, hol onnét föllőtt egy-egy aknát. Az amerikaiak pedig azt hitték, hogy itt milyen sok német lehet, hogy innét is lőnek, meg onnét is lőnek. Hát ezért volt az, hogy ezt a kedves kis falut elkezdték éjszaka lőni, mert lehet, hogy különben nem csináltak volna semmit, mert helikopterről látták, hogy semmi különösebb hadművelet nincsen. Emlékszem, 13-14 éves voltam, amikor az amerikaiak bejöttek hozzánk. Május 1-én történt. Nem igazán törődtem velük. Arra emlékszem, hogy jött 14-15 amerikai, és akkor láttam az első négert. Nem is tudta az ember, hogy mi az a néger. Fegyverrel a hátukon végigmentek az utcán, és mi ott álltunk az úttest szélén, és integettünk nekik. Szembe jött velünk egy csomó amerikai, és mi magyarul beszéltünk, és az egyik megszólalt, hogy mi az, hát ti magyarok vagytok? Mondtuk, igen. Hát, akkor szervusztok, én Mizzel Laci vagyok New Yorkból. És ő ment tovább, és szólt a kézi telefonjá, hát nekik már volt ilyen marok telefonjuk, illetve ahhoz hasonló valami rádiójuk, szólt, hogy itt magyar egyetemisták vannak, úgyhogy ne vigyenek el minket, mint hát katonaköteles korban lévő fiatalokat. Úgyhogy mi megúsztuk az egészet azzal, hogy a Vilcel Laci értesítette az amerikaiakat, hogy gyakorlatilag egy csomó egyetemistát fognak itt találni, akik itt ezekben a felső meg alsó szálláson laknak. Az amerikaiak, ha nagyon jó
üzletet kötöttem, mert ők mindenhonnan összeszedtek rádiókat, mert nekik volt egy saját adójuk Münchenben, azt hallgatták éjjel-nappal, és a rádiókat kellett javítanom, és nagyon jól fizettek, mert egy rádiójavításért 5-6 cigarettát kaptunk, ami hallatlan nagy érték volt akkoriban, azt mindenre be lehetett cserélni. És ennek a rádiójavításnak volt egy melléküzemága is, ami egész különleges volt. Volt, aki azért fizetett, hogy rontsuk el a rádiót. Mert a bajorok tudták, hogy ahol az amerikaiak beteszik a lábukat, másnap a legjobb rádiókat összeszedik maguknak. És akkor azért fizettek nekünk, hogy rontsuk el a rádiót, de úgy, hogy mikor az amerikaiak kimentek, akkor újra visszacsinálj. Ez egy külön üzletág lett, hogy elrontottunk rádiókat pénzért. Egyszer csak úgy kaptunk híreket hazulról, hogy megjelent egy anyák csapata, akik vöröskeresztes nővérekként jöttek ki, mert az egyetem rektorátusánál Budapesten folyton érdeklődtek, hogy mi van a fiainkkal. Azok meg utánunk érdeklődtek, végre sikerült megtudni az egyetem vezetésének, hogy erre vagyunk itt Dingolfi körzetében. Meg is találtak aztán bennünket, és akkor elmesélték, mi van otthon. Nagyon biztosak, hogy már normalizáltuk a helyzet, úgyhogy nyugodtan szálljuk rá magunkat, amikor lehet, hogy hazamenjünk. Tulajdonképpen nem is tudtuk megköszönni ezt a tani falusiaknak és az egész falunak, és most így 60 év után, hogy ellátogattunk, hát most kellett nekik megmondani, hogy hát ez bizony a mi lelkünket nyomja, és hát így 60 év után, hát most szerettük volna megköszönni azt, hogy hozzánk jó voltak. október 26-a volt aznap. Akkor éppen átjöttem az Izáron, és ugyanezzel a vonattal tartottam volna Láncmúr felé, mert már akkor volt film, mozi, és újra meg akartam nézni a Diane Durbin 100 férfi egy kislány című filmet. De láttam, hogy mamengi fiúk vannak a vonaton. De szervusztok, srácok, ti hova mentek? De megyünk haza, hogy? Tegnap ott voltak az amerikaiak, és azt mondták, hogy ma indul egy vonat, hazaszállító vonat, mindenki pakoljon össze, irány Láncfurt. Hát én is megyek haza, mondtam én. Kerestem egy vagontól, volt egy hely, még beültem. Akkor is gyönyörű idő volt reggel. Annyira jó meleg volt, hogy fölmásztunk jó páron a vagon tetejére, és ott napoztunk. De ahogy közeledett a határ, egyszer csak a himnusz hangjait hallottuk. Erre az egész társaság vigyázba állt a vonat, tehát ennek nagyon lassan ment, hogy ez nyugodtan lehetett csinálni. És úgy a himnusz hangjai mellett bedöszögtünk hegyes halomra. Ez nagyon kellemes érzés volt nekünk, hogy így fogad a haza. Mi Niederfibakból erről a Láncúti pályaudvarról mentünk haza, és Komáromba az egész társaságot amerikai katonák bekísérték az Igmándi erődbe. Ott meg a karácsony két napját töltöttük az Igmándi erődnek az elhagyatott termeiben, tehát tulajdonképpen benn a szabadban. Ott kaptuk meg azokat az igazolványokat, amivel aztán Pesten jelentkezni kellett. Ott vizsgálták meg azt, hogy ki az, aki esetleg SS volt, a hónalját vizsgálták meg mindenkinek, ugye, mert ott volt egy ilyen jel. És ottan bizony jó néhány embert kiszűrtek, mert hát volt közöttünk csendőr is a vonaton, meg egy pár katona, akit nem jó szemmel néztek. Valahogy fönn voltak a listán. Megindult a Németországban kinrekedt magyar állampolgárok hazaszállítása. Az alapigazolások megejtése után szülők, gyerekek, elhurcoltak, betegek, rokkantak, azonnal visszatérhetnek otthonukba. A többiek szűrőtáborokba kerülnek, ahonnan a háborús bűnösök kivételével egy-két napon belül mindenki hazatérhet. Kömpe András, rendőrezredes kormánybiztos helyettes ellenőrzi a komáromi szűrőtábort. Csendőrök, akik fennakadtak a szűrőn. SS kötelékben szolgáló, hazaáruló magyarok. Hurokra került svábok, akik vezető szerepet játszottak a magyarországi Volksbundista mozgalomban. Mindnyájan háborús bűnösök, akik felelni fognak nemzetgyilkos tevékenységükért.
8 álló napig mentünk az amerikai vagonba, és akkor értünk kaposvári szűrőtáborba. Kaposvári szűrőtáborba egy éjszakát töltöttünk, majd nyitott répaszállító kocsikba raktak be minket. Körülbelül 200 magunkkal voltunk egy répaszállító kocsiba, úgyhogy mint a 6-os villamoson úgy álltunk egymáshoz hozzápréselve. Feleségem 9. hónapban volt akkor. Végre megérkeztünk Kelenföld pályaudvarára november 18-án 1945-ben. Ez volt a mi odisszeánknak a vége.